Dicsőség Allahnak, a világok urának. Dicsőség és hála neki. Hálát adunk neki mindenért. Hálát adunk azért, hogy megteremtett minket. Hálát adunk azért, hogy ellátott minket. Hálát adunk azért, hogy vezetett minket. Béke és áldás legyen küldöttére Muhammedre, sallallahu alaihi wasallam, és a háza népére. Tanúsítom, hogy Allahon kívül nincs más Isten, és tanúsítom, hogy Muhammed utolsó küldötte. Folytatjuk a szív útját. Folytatjuk azt az utat, amiben az Allahra vágyakozó szívek haladnak Allah útján, hogy insha'Allah, Allah kegyelméből találkozzunk vele a paradicsomban. Allah könyörületére vágyunk mindannyian, és ezért tesszük azt, amit teszünk, ő Allahért. Az ő kegyének tágasságára vágyunk, e világon is, túlvilágon, és fohászkodunk is hozzá, hogy ezt adja meg számunkra. Elengedhetetlen az úton a látás minősége, amiről beszéltünk legutóbb is, amiről elkezdtünk beszélni az utolsó találkozókor. Látás nélkül az ember nem tudja, hogy hova lépjen. Látás nélkül nem tudja magát elhelyezni ebbe a világban. És itt nem a szem látásáról beszélünk, hanem a szív látásáról. A hívő szívének látásáról, a szívével látó hívőről szeretnénk ma beszélni. Hogyan tudjuk, hogy a szívünkkel látó hívők vagyunk? Hogyan tudjuk ezt meg? Erről fogunk beszélni ma. Mi foglalja el az ember szívét akkor, amikor ezt a minőséget megéli, a látás minőségét? Egyáltalán mire vonatkozik ez a látás? 3 területről szeretnék beszélni nektek ma, ami a kapcsolatos a látással. Az egyik területről egy külön sorozatot indítottunk, és ez Allah neveinek és tulajdonságainak a sorozata. Allah nevei és tulajdonságainak a meglátása az első nagyon-nagyon fontos terület. Allah neveivel és tulajdonságával találkozhatunk ugye lejegyzett könyvében, ami a Koránnak kinyilatkoztatott írott formában. És ebben a könyvben, a Allah könyvében találunk utalásokat. Nagyon sok utalást találunk. Szinte minden oldalban találunk 1-2 nevet Allahról, vagy még többet, sőt van olyan rész, ahol össze van gyűjtve nagyon sok név egy helyen. És ugyanakkor Allah maga a Koránban említi azt, hogy ezeket a neveket ne csak olvassuk, ne csak értsük ott, ahol vannak a kinyilatkoztatott könyvében, hanem emeljük fel a fejünket, a tekintetünket, és nézzünk körül a világban, és fel fogjuk fedezni ezeket a neveket, és azoknak a megnyilvánulásait. A próféta sallallahu alaihi wasallam azt mondta, hogy Allahnak van 99 neve, egy hiány 100. Aki azokat ismeri, belép a paradicsomban. Ezeknek az ismerete, ez nem arról szól, hogy fel tudjuk-e mondani kívülről, vagy hasonló. Ezeknek az ismerete nem nélkülözheti a látó szívet. Tehát nem tudod megismerni ezeket, hogyha nincs olyan szíved, ami meglátja ezeket, megérti ugye a szív, és utána meglátja, megtapasztalja a világban. Sokféle név van. Vannak olyan nevek, amit Allah megmutatott nekünk, és vannak olyan nevek, amit elrejtett előlünk. Egy fohászában a próféta sallallahu alaihi wasallam utal is erre az igazságra, ami így hangzik. Ó Istenem, én vagyok a szolgád fia, szolgálónőd fia.
hatalommal bírsz fölöttem. Az ítéletedet keresztül viszed én velem kapcsolatban. Igazságos a te döntésed. Minden olyan névvel fordulok hozzád, amelyet magadat nevezted, vagy kinyilatkoztattad írásodban, vagy megtanítottad valakit a teremtményeid közül, vagy elrejtett tudásodon belül. Tehát kérek, minden olyan neveddel fordulok te hozzád, ugye így kezdődött a mondat, hogy a Koránt szívem forrásává, és keblem fényévé tegyed, és szomorúságom eloszlatójává tegyed, és gondterheltségem megszüntetőjévé tegyed. Ha ezt a fohászt mondja valaki, akkor Allah gondterheltségét eloszlatja, és szomorúságát örömmel váltja fel. Ebben a fohászban, amit kiemelnék most a témával kapcsolatban, hogy Allahnak a minden nevével fohászkodott a próféta sallallahu alaihi wasallam, ami azt jelenti, hogy Allahnak nem csak azok a nevei vannak, amit ismerünk, hanem olyanok is vannak, amit elrejtett előlünk. Allah azokat a neveket mutatta meg nekünk, amire szükségünk van ebben a világban, és ezt húznám alá, ebben az életünkben, azokat a neveket osztotta meg velünk, amire szükségünk van, és ami szükségünk van arra, hogy őt a legjobban szolgáljuk. Szeretném azt a részt is idézni a Koránból, ahol több név fordul elő egy helyen, idézem, ő Allah, akin kívül nincs más Isten, csak ő, rejtett világ és a látható világ tudója, ő a könyörületteljes és az irgalmas. Ő Allah, akin kívül nincs más Isten. A király, a szentséges, a béke, a biztonságot adó, a mindent uraló, a hatalmas, a legyőzhetetlen, a büszke, magasztalt legyen Allah attól, amit ő mellé társítanak. Ő Allah a teremtő, a létrehozó, a megformázó. Övé a legszebb nevek, magasztalja őt minden, ami az egekben és a földön van, és ő a hatalmas és a bölcs. Látjuk-e ezeknek a neveknek a szépségét? Látjuk-e ezeknek a neveknek a fenségét? Ha nem, akkor törekedjünk erre. Ha sikerül elindulnunk ezen az úton, akkor megéljük ezeknek a dimenzióit, ennek a megnyilvánulásait a világban. Miután ugye megismertük ezeket Allah kinyilatkoztatott könyvében. Miért fontos ez? Ez nem csak elméleti dolog, amit a Korán nyújt nekünk, hanem egy igenis gyakorlati világ. Tehát hogyan is történik ez, ezt szeretném egy picit érzékeltetni, de csak érinteni, mert mondom, egy külön sorozat van erről, ami Allah neveiről szól, hogy amikor kimondod azt, hogy Ar-Rahman, akkor megéled-e Allah mindenre kiterjedő könyörületét, ami nem kerül el senkit, még a hitetlen embert sem, ami elárasztja a világot. Vagy azt mondod, Ar-Rahim, akkor megéled-e azt a könyörületet, ami a hitből következik, ami Istennek a közelségéből, nek a könyörülete. Tehát ezek a minőségek nem csak elméleti, hanem szívben megnyilvánuló minőségek. Allah ezekkel a nevekkel irányítja a világot, ezekkel a nevekkel van jelen a világban. Amikor azt mondom, hogy Qadir, hogy mindenre képes, akkor előttem van-e az, hogy ő hozzá fordulva a változás útjára léphetek én is, meg az a közösség is, ami van, amiben vagyok. Mert hogy ő az, aki mindenre képes, és hogyha én hozzáfordulok, akkor megváltozik az életem. Képbe vagyok-e, látom-e azt a képességét, hogy azt a tulajdonságot Allahnak, hogy akaratát véghez viszi.
hogy nincs semmilyen hatalom a világban, ami felülírja ezt az akaratot. Mennyire látom ezt, mennyire vizionálom ezt a dolgot. A látásról beszélünk most. Látom-e, hogy ő a teremtő. Ő az, aki létrehoz, a semmiből létre tud hozni valamit. Egyfelől, másrészt felfogom-e, hogy ő teremtett engem mindenek előtt, és hogy én tartozok felé szolgálattal. Felfogom-e, hogy ő a béke forrása. És békét illetően ő hozzá forduljak. Tudatosítom-e a Qayyum nevét, ami a fenntartó, ami által fenntartja a dolgokat, és nem más tartja fenn a dolgokat, hanem csak is ő. Tudatosítom-e az élő nevét, hogy ő az élő, hogy ő az élet forrása. Ha ez a tulajdonsága nem lenne, akkor nem lenne élet sehol a világban. De ő az élő, nagybetűvel. Minden élő őtől nyeri az életét. Nagyon nagy terület ez, ami Allah nevével kapcsolatos. Ezt nagyon-nagyon ajánlom mindannyiunk számára, hogy fejlesszük, ismerjük meg Allahot. Hiszen ha megismerjük Allahot, akkor tudjuk őt leginkább szolgálni. És akkor tudjuk azt, hogy őtőle mit várhatunk el, vagy mit várhatunk Allahtól. Hogy milyen Isten is ő, ezeken a neveken keresztül tudjuk meg. A másik nagyon fontos területe a látásnak az, hogy hogyan viszonyulunk Allah kéréséhez és tilalmához. Allah parancsaihoz és tilalmaihoz hogyan viszonyulunk. Tehát a hozzáállás, hogyan tekintek ezekre a parancsokra és tilalmakra, ami a Koránban van. Az emberek csodálkoznak azon, hogy stop tábla, hogy mondjam, ezt a ugye, piros, sárga, zöld lámpa irányítja a forgalmat, hogy a törvények vannak, ami ugye megkönnyítik az embereknek a ügyintézését. Vannak törvények, amik tilalmakat fogalmaznak meg, vannak törvények, amelyek támogatnak bizonyos tevékenységeket. Ezen nem akadnak fenn az emberek. De azon, amikor olvassák a Koránból, hogy ezt tedd és ezt ne tedd, ezen csodálkozik mindenki, és hát hogy milyen szigorú ez a vallás, és hogy miért vannak egyáltalán tilalmak, miért vannak parancsok. Hát egész egyszerűen azért, mert az élet különben nem működne. És az a érzékeny mérték, ami a világban az egyensúlyokat fenntartja, az felbomlana. Egyrészt az ember egyéni életében, másrészt pedig a társadalom, a közösségi szinten. És ugye az iszlám azért jött, hogy ezt az egyensúlyt, ezt a harmóniát fenntartsa. És ezt az összefüggéseket is itt aláhúznám, az összefüggések, amelyek a világban léteznek, azt leginkább ezeket az összefüggéseket Allah ismeri, aki teremtette ezt a világot. És most vissza ugye a témánkhoz, a látás témájához térjünk vissza. Hogyan nézem, hogyan tekintek ezekre a törvényekre? Hogyan nézem ezeket a törvényeket? Hogyan tekintek ezekre a törvényekre? Úgy látom, hogy ő tőle eredő, én hozzám intézett megszólítások ezek, hogy tedd ezt és ne tedd ezt, vagy csak úgy olvassuk a Koránt, olvassuk a szunnát, ugye a profita hagyományát, hiteles hagyományát. Milyen érzésünk van? Felületesség, vagy pedig egy éles, tényleg úgy Isten kér tőlem valamit. Ezt látom, hogy Isten kér tőlem valamit, vagy valami felületes szöveget olvasok, mint hogyha egy másik ember kérné ezt tőlem. Tehát a szívével látó ember azt éli meg, szívével látó hívő azt éli meg,
hogy Allah én hozzám szól, engem szólít meg. Kifejezetten nekem szól. Amikor azt mondom, hogy amikor azt olvassuk a Koránban, hogy végezd el az imát, aqimis szalá, ezt végezd el, nagyon nem a legjobb fordítás, mert végezd, ez nem az, hogy csináld meg az imát, aqimis szalá, tehát állíts fel az imát. Nehéz ezt kifejezni, de azt, hogy hogyan éljük ezt meg, amikor ezt olvassuk. Vagy azt olvassuk, hogy fa'lam annahu la ilaha illa Allah, wastaghfir li dhanbika wa lil mu'minina wal mu'minat. Hogy például lefordítom ezt, és tudd meg, hogy nincs más Isten Allahon kívül, és kér bocsánatot bűnödért és a hívők bűneiért, és a hívő nők bűneiért. Vagy akármilyen áját, rengeteg, ezt most csak kiragadtam 2 áját, hogy érzékeltessem azt, hogy Allah hozzánk fordul, parancsokkal fordul hozzánk, kér bocsánat, hogy mennyire valósítom ezt meg, azt amit Allah kér tőlem, mennyire veszem komolyan azt, amit kér Allah tőlem. Itt ennek a súlyának az érzékelésében, meg látásában nagyon kulcs szerepet játszik az, hogy tudom-e azt, hogy ki szól hozzám. Ha azt felfogom, hogy a királyok királya szól hozzám, akkor szigorúan veszem, és komolyan veszem, sokkal komolyabban veszem ezt a megszólítást. És különbséget teszek aközött, hogy valaki a teremtmények között mond nekem valamit, tehát az emberek között mond nekem valamit. Hogy még jobban, hogy ennek a súlya még jobban kontrasztot kapjon, egyáltalán felfogjuk-e azt, hogy mi mit képviselünk az egész világban? Felfogjuk-e azt, hogy mi a földgolyóhoz képest milyen porszemek vagyunk? És hogy ez a föld az univerzumhoz képest milyen jelentéktelen porszem, ami úszik az űrbe. És ennek ellenére Allah hozzám szól. Az én nem azért, mert neki szüksége van arra, hogy én jó legyek. Nem azért, hanem azért, mert jót akar nekem. És szól hozzám, hogy tegyem meg ezt, vagy tegyem meg azt, hogy az életem egyenesbe kerüljön. Hogy öröm legyen az ő szolgálata. Ezért kér tőlem bizonyos dolgokat, és ezért írt meg számomra bizonyos dolgokat. Ez egy megtiszteltetés igazából, ami engem ér őtőle. Nagyon érdekes ez a dolog, ez a téma, mert nem véletlenül beszélek erről. Mert ugye most például találkoztam valakivel, akivel a zekátról beszéltem. A zekátnak a jelentősége, hogy Allah arra szólít minket, hogy zekátot végezzünk. És az illető elsiklott afelőtt, hogy ő neki lehet, hogy kellene zekátot adnia. Adományt, ez a kötelező adományt. És különböző indokokat mondott. Én feltételezem a jó indulatát az illetőnek, én nem természetesen jót feltételezek róla, nem azért, mert el akarta kerülni, hanem az, hogy nem... A sátán eltereli a figyelmünket, és azt mondja, hogy neked nem kell, neked nem fontos ez. Tehát ami fontosnak állít be Allah számunkra, azt a lelkünkben lévő vágy és a sátán elterel minket tőle, és nem vesszük komolyan Allahnak a felszólításait, pedig például konkrétan a zekát, az egy pillérről van szó, ami az iszlámnak egyik pilléréről van szó. Jelentőséget kell tulajdonítanunk Allahnak a kéréseinek. Ez nagyon lényeges. És fontosnak kell, hogy lássuk ezeket a parancsokat. A másik dolog, hogy valamikor Allah parancsa és mások parancsa közötti ellentmondásba kerülünk az életünk során.
Ez különösen munkahelyeken, vagy különösen mondjuk hivatalnokok, vagy bármilyen olyan helyen, ahol mondjuk egy magas pozícióban lévő, nálam magasabb pozícióban lévő embertől jön valamilyen kérés, és ezzel szemben áll, azzal a kéréssel szemben áll Allahnak a parancsa. És ugye valami haram dolgot kér tőlem, vagy akar tőlem, ahol valami haram dologba akar belevinni, miközben tudom azt, hogy Allah ezt ezt tiltja Allah, és nem erre szólít Allah engem. És ilyenkor van az, hogy az ember mennyire látja élesen, elevenen az, hogy ez Allahnak a parancsa. És hogy ezzel szemben nincs, aki fölülbírálja ezt a parancsot. Amikor olvasom azt, hogy قَدْ أَفْلَحَ الْمُؤْمِنُونَ الَّذِينَ هُمْ فِي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ, hogy sikeresek a hívők, azok, akik átélők az imájukban, vagy alázattal élik meg az imájukat. És közben pedig, ugye, mondjuk egy munkahelyen megtiltják nekem azt, hogy imádkozzak, akkor nagyon el kell gondolkodnom, hogy érvényre juttatom-e Allahnak a parancsát. És lehet sorolni nagyon sok ilyet. Ugye valamit el akarok érni, kenőpénzt kellene adni, meg hasonló dolgok. Tehát olyan utak, amit Allah nem szeret és tilt. Tehát itt az Allahnak való megfelelés kell mindig, hogy előttünk lebegjen. És lássuk azt, hogy amit kér Allah, azt Allah kéri. És mindig tudatában legyünk annak, hogy ha attól félünk, hogy az illető, aki magasabb pozícióban van nálam, hogy őtőle a sátán félelmet kelt a szívünkben, hogy féljünk tőle, hogy félj tőle, inkább csináld azt, amit ő akar, az ember akar tőle, mert különben ilyen vagy olyan bajod lesz, nem szabad engedelmeskedni ennek a rossz sugalmazásnak. Mert Allah fölött nincs magasabb király. Ő a királyok királya. Ő áll mindenek felett. Aki Allahot helyezi mindenek fölé, azt Allah senkinek nem fogja kiszolgáltatni. A szívében mindig erős marad, mindig független és szabad ember marad, teljesen mindegy egyébként, hogy milyen helyzetbe van, milyen helyzetbe kerül. Tehát a fizikai körülményektől függetlenül szabad lelkű ember marad. És ez nagyon fontos. Tehát, és sokkal nagyobb erőt képvisel az ember, aki ugye Allahnak akart mindig is megfelelni az életében. Hogyha Allahnak igyekezett megfelelni az ember, akkor őtől lenyeri az erejét is. Ez nagyon fontos igazság. És Allah megőrzi őt minden körülményben. Újra kell értékelnünk Allahhal való kapcsolatunkat, Allah parancsaihoz való kapcsolatunkat, mert ebben nagyon nagy erő rejlik, és akkor fogunk igazán az ő útján haladni. Ha elérjük azt a szintet, hogy meglátjuk azt, hogy Allahnak a parancsai és a tilalmai mindennél fontosabbak, akkor kétség nélkül fogunk engedelmeskedni ő neki, és tétovázás nélkül fogjuk elutasítani minden olyat, ami nem az ő útjához tartozik. Ez rendkívül nagy teret ad az embernek. Miért? Mert amikor mindenkinek meg akarsz felelni, vagyis jönnek ugye mindenki kér tőled, elvárásai van ugye a világban, világnak te feléd, viszont te eldöntötted, tudatosan látod, hogy egy elvárásnak van csak létjogosultsága. Ez Allahnak az elvárása. Egyetlen egy központra fogsz fókuszálni. Ez a lelkedet meg fogja nyugtatni. És rá fogod bízni az életedet. Ő rá. És megnyugszol, nem tép szét a világ téged. Egyedül őt látod igazi parancsolónak. Mert tudod azt, hogy amit ő kér,
az a te javadat szolgálja. A látásnak a harmadik területe, amire vonatkozik, Allah ígéretével kapcsolatos látás, vízió. Mit is jelent ez? Ugye Allah ígéreteinek megvan a híre. Tehát a Koránban lefektetve találjuk azt, hogy bizonyos dolgok járnak a hívőknek, bizonyos dolgok járnak a képmutatóknak, bizonyos dolgok járnak ugye a hitetleneknek, bizonyos cselekedetek mihez vezetnek. Ha ezt is csinálja a hívő, akkor ilyen is ilyen vége lesz az útjának. Egyrészt evilági szinten, másrészt pedig túlvilági szinten. Tehát Allah ígéretének ugye van hírét találjuk a Koránban, és van maga a bekövetkezése, ugye, ami a látható világban testesül meg, vagy nyilvánul meg. Ebben a világban megéljük ugye azt, hogyha helyes úton haladunk, annak van jó következménye. Áldott állapotba érezzük magunkat, ha Allah útját követjük, és ebben az ígéretben van bizonyosságunk, tehát hogy Allah mondja, hogy ha ezt csináljátok, akkor ez lesz, és ennek a tudatában haladunk az úton. A szívével látó hívő, mintha saját szemével látná ezeket az ígéreteket, amit Allah ígért a hívőknek. Sőt, annál mélyebben és elevenebben látja, mintha saját szemével látná. Mert ugye Allah ígéretét, ami a Koránban van, az a szívében jelenné válik, tehát valósággá válik ugye a szívébe az embernek, a hívő embernek, és az szerint éli az életét. Tehát elevenen élik meg ezen ígéretek valóságát a hívőknek ez a csoportja. A látásuk a bizonyosság szintjére emelkedik. Tehát bizonyosak abban, hogy az be fog következni. Amit Allah leírt és kinyilatkoztatott a Koránban, azt kételj nem talál az ő szívükhöz, tehát kételj nélkül élik meg. Olyan valóságként élik meg, hogy ezt senki nem tudja megakadályozni, azt, amit Allah ígért számukra. Koránban olvashatjuk azt a részt, egy nagyon szép rész, ezt recitálom. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma 'ahadu Allah 'alayhi. فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم إن الله كان غفورا رحيما. Ez a 33 per 23-24 egyes rész a Koránban. Hívők között vannak olyanok, akik hülyek ahhoz, amire fogadalmat tettek Allahnak. Van, amely köztük ugye meghalt, és van, amelyik még vár, tehát a vára végzetére, és nem változtattak semmit, ugye még ahhoz képest, amit ígértek, csak ez nincs, ugye, ez érthető, az ájába következik, hogy Allah megjutalmazza az igazakat, igazuk őszintességükért, és gyötrelemben részesítse a képmutatókat, ha akarja, vagy elfogadja az ő megbánásukat. Allah bizony megbocsátó, könyörületes. Itt ugye aláhúznám azt, hogy nem változtattak, kitartottak az útjuk mellett, mert olyan intenzíven látják Allah ígéretét, olyan elevenen látják Allah ígéretét, hogy mennek az útukon előre. Az iszlám döntő ütközetében, ugye az Ahzab csatában, vagy a Khandaq csatában, az árok csatában nagyon-nagyon megnyilvánult ez az igazság.
Ugye szövetségben tömörültek a muszlimok ellenségei, nagyon-nagyon sokan voltak, többszörös túlerővel, és körbevették egész Medinát. Minden oldalról körbevették őket. Egyébként eszembe jut Gazza, a mai Gáza helyzete, körülbelül olyan helyzetben voltak akkor is a muszlimok. És a képmutatók a túlerőt látva, Koránban látjuk ezt az idézetet, vagy találjuk ezt az idézetet, hogy Allah وَمَا وَعَدَنَ اللَّهُ وَرَسُولُهُ إِلَّا غُرُورًا, hogy Allah is küldötte, csak káprázatot ígért számunkra. Ezzel szemben az hívők azt mondták, ez az, amit هذا ما وعدنا الله ورسوله وقد صدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. A hívők pedig azt mondták, ez az, amit megígért Allah is küldötte számunkra, és igazat mondott Allah, és az ő küldötte, és ez csak növelte őket a hitben és a alávetettségben. Tehát a hívők nem gondolták, hogy ez különleges dolog, amit képviselnek, azzal szemben, ez abból következik, mert ugye bizonyos feleknek ez nem tetszik, ez a dolog, amit ők képviselnek, és ezért történt az, ami történt. Allah ígéretét elevenen látni, ez ugye a témánk. Ez kapcsolódhat hozzád, kapcsolódhat családodhoz, kapcsolódhat az ummához, kapcsolódhat az ellenséget sorsához, hogy lássad, hogy kinek milyen sors vár, kire milyen sors vár, és milyen vége lesz a történetének. Ugye Allah a történetek végét, a dolgok következményét írja le számunkra, hogy mi ennek tudatában éljünk. Ez nagyon-nagyon felemeli ugye a Koránnak a elemzését és a Koránnak a megélésének a témakörét, amit ugye megint csak témánk, egyik nagyon fontos témánk. Allah ígéretét nem szegi meg. Ennek a tudatában él a szívével látó muszlim. Ha mindenki összegyűlik ellened, és meg akar téged akadályozni abban, amire Allah kér, nem fogja tudni megakadályozni, ha Allah arra nem ad engedélyt. Minden Allah engedélyhez kötött. És te neked az a dolgod, hogy végezd azt, amit Allah kér tőled. És ne felejtsük el a próféta sallallahu alaihi wasallam, béke legyen vele, tanítását, aki azt mondja, tudd meg, hogy ha az umma összegyűlik azért, hogy valamiben használjon számodra, csak abban fog használni, amit Allah megírt számodra. És ha összegyűlnek azért, hogy ártsanak neked, csak olyan dologban tudnak ártani, amit Allah megírt számodra. Más hadithben pedig azt találjuk, ami elért téged, az nem azért volt, hogy elkerüljön téged. És ami elkerült téged, az nem azért volt, hogy eltaláljon téged. Tehát nagyon is csak Allahtól függ, ami történik velünk. És ez megnyugtatja a szívünket. És közben pedig Allah ígérete igaz. És azt szerint kell, hogy éljünk. Ne fékezzen meg minket X vagy Y fenyegetése, vagy X vagy Y csábítása, ne térítsen el az úttól minket. Egyedül Allah ígéretét lássuk magunk előtt. Mai korban, de szerintem minden korban volt a legnagyobb akadálya a nagy tetteknek az, hogy megingott a bizalom Allah ígéretében. Az emberek kétségei merültek fel, ugye amikor látják a túlerőt, látják a kiszolgáltatottságukat, a reménytelenséget erősítette bennük a sátán, és nem az a rész uralkodott. Kivéve azok a hívők, akik azt mondták, hogy akkor is kitartunk, akkor is haladunk az úton. Egyik legnagyobb téma egyébként, de nagyon sok téma tartozik Allah ígéretéhez, az az ellátásunkhoz kapcsolódik. Ez nagyon fontos kiemelnünk, mert általában
az ellátás az, ami szokott az embereknek, tehát meg szokta fékezni az embereket, hogy félek az ellátásom elvesztésétől, és akkor már eltérít engemet, eltérülök az úttól. És az ellátásom megléte vagy nem léte válik szemponttá, és nem az, hogy az, amit kér Allah tőlem, és teljesen elhomályosodik az, amit Allah ígér számomra, ha egyenes úton maradok. Sokan megalkudnak emiatt, ellátásuk féltése közben. Ezt Allah ettől nagyon óvaint minket. Koránban nagyon sok ája fordul elő, vagy van ezzel kapcsolatban. Az egyik, a 11/6-os ája, nincs olyan élőlény, aminek ne tartozna az ellátása Allahra. És tudja, hogy hol tartózkodik az, és hol van elhelyezve. Minden egy nyilvánvaló írásban van feljegyezve. Tehát Allahot nem kerüli el a te dolgod. Allah figyelmét nem kerüli el a te helyzeted. Ő tudja, hogy hol vagy, és milyen helyzetben vagy. És tudja, hogy mi az ellátásod. Emiatt ne térülj el az útról. Miért fontos az iszlám egyébként, és hogy ezt a vallást követjük, meg ajánljuk másoknak, mert hogy nem csak ígérete van Allahnak, hogy ígérem ezt is, ezt is, ezt, hanem a szolgáló embernek, a szolgáló hívőnek megadja, a rendelkezésre bocsátja azokat az eszközöket, amely által az ő megelégedését, az ő ígéretét el tudja érni. Ez tehát nem úgy vagyunk itt a földön elengedve, hogy hát igen, szolgálni kell az Istent, hanem úgy Allah azt is elmondta nekünk, hogy milyen eszközökkel tegyük ezt meg. Nézzünk ezzel kapcsolatban egy áját. Ez egy hosszabb rész a Koránban, a 24/55. Megígérte Allah azoknak, akik hisznek közületek, és jó tetteket cselekednek, hogy bizony elődeik helyébe lépteti őket utódként a földön, ahogyan mások helyébe léptette utódként azokat is, akik előttük éltek. És meg fogja erősíteni a vallásukat, amit kiválasztott számukra, és miután félelemben éltek, cserében biztonságot ad nekik. Engem szolgálnak, és nem állítanak mellém semmit társistenként. Ugye, ebbe egy ígéret van, és egy csomó feltétel, egy pár feltételt látunk, ami nagyon fontos, hogy hisznek, és jót cselekednek, és az, hogy engem szolgálnak, és nem állítanak mellém semmilyen társistent. Tehát Allah ígéretet tett a hívőknek arra, hogy meg fogják élni ezt az időszakot, és ugye ez meg is történt az iszlám történelemben többször. Így éltek egyébként a próféta sallallahu alaihi wasallam és társai. Ebben a tudatban éltek. Nem véletlenül, hogy a legnagyobb seregeket tudták legyőzni, Perzsia és Bizánc seregeit tudták legyőzni, annak ellenére, hogy semmilyen reguláris hadsereg nem volt akkor abban az időben, ugye Arábiában, mégis olyan erőt képviseltek a muszlimok ezzel a hitükkel, ami ugye a történelem le is jegyzett. Ugye Sa'd ibn Abi Waqqasszal történt egy eset, amit itt leírtam. A perzsa sereggel szemben, amikor harcolt, a Tigris folyóhoz, amikor odaértek, és tehát ugye a perzsa sereg után mentek, és a Tigris folyóhoz értek, azt látták, hogy a perzsa sereg a hidat felégette, és nem tudtak átkelni a hidon. Egy pillanatra megtorpantak, de nem fordultak vissza. Allah ígérete lebegett az ő szemük előtt.
muszlim sereg vezére, tehát Szád utasítást adott 70 katonának, hogy keljenek át a folyón úgy, hogy nem hogy híd nélkül átkeltek ugye a folyón. Ez olyan folyó lehet, mint a Duna egyébként, elég nagy folyó. És annak a vezetője megállt a folyó szélén, és ugye látott egy-két emberben bizonytalanságot, és mondta, hogy ettől a csepp víztől féltek? Majd recitálta a Korán idézetet. وَمَا كَانَ لِنَفْسٍ أَن تَمُوتَ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ كِتَابًا مُؤَجَّلًا. És minden lélek számára megíratott, hogy csak is Allah engedélmével hal meg egy előre megírt könyvben, és átkelt a 70 katonával a folyón, hogy biztosítsa a sereg többi részét, amely utána átkelt szintén a folyón. Hát ez ilyen csodával határos ez az esemény, de megtörtént. Nem az okokat, és itt aláhúznám ezt, nem az okokat nézték, amikor neki fogtak a cselekedetnek, hogy ez lehetséges vagy nem, ugye, hogy a feltételek megvannak-e vagy nem, hanem az, ugye miután ők ugye felkészültek mindennel, mégis Allahra hagyatkoztak, és nem az okokra hagyatkoztak. És ez nagyon nagy különbség a hívőnél és a hitetlennél. Az okok gyakran az Isten, nagyon sok esetben az lép az Isten helyében nagyon sok embernél, és emiatt állandó bizonytalanságban van. A hívő ennek ellenére, ezzel szemben minden okot igyekszik megvalósítani, ugye felkészülni, keményen dolgozik azért, stb. De a szíve utána Allahhoz kötődik, és nem az okokhoz. És ez rendkívül fontos. Rendkívül fontos. És ugye itt ugye a látásról beszélünk, Allah ígérete lebegett előttük, és igyekeztek úgy megélni ezt a helyzetet, ahogy egy hívőhöz méltó. Szaladdinnak is egyébként a története tele van ilyen eseményekkel. Ugye, hát az ő korában egy nagy-nagy felkészülés történt, ugye megelőzte ugye Jeruzsálem visszahódítását 92 év fogság után, a keresztesek fogsága után vissza tudták hódítani, ugye Szaladdin által. Itt kiemelnék egy momentumot, nagyon-nagyon sok, tehát ez megérdemelne akár egy előadás sorozatot az ő élete, de egy momentumot emelnék ki, az ő mestere, tanítómestere készítetett egy szószéket, és nem tudták, hogy miért készül ez a szószék. És megkérdezte tőle, ugye Szaladdin, hogy miért építed, melyik mecsetnek építed ezt a szószéket? Azt mondta, a jeruzsálemi mecsetben készítem ezt. Olyan bizonyossággal voltak afelől, hogy vissza fog térni ez a hely, ugye, hogy a muszlimok újra visszahódítják, hogy olyan tudatossággal és olyan bizonyossággal élték ezt meg, hogy egy szószéket készítetett, és ami tényleg bekerült Jeruzsálembe, és onnan mondtak hotbát azután, hogy visszahódította Szaladdin. Micsoda vízió volt ezeknek az embereknek, víziója volt ezeknek az embereknek. Ezt a három témát, ezt a három területet emeltem ma ki a látással kapcsolatban, tehát lássuk Allahnak a leírt jelei, ugye a Koránban leírt nevei megismerése után Allah megnyilvánulását a világban. Vizsgáljuk fölül a hozzáállásunkat Allah parancsaihoz és tilalmaihoz, és legyen egy víziónk, egy tiszta víziónk, amit a Koránból kiindulva nyerünk, azzal kapcsolatban, hogy a hívőknek mit tartogat, és ugye azoknak mit tartogat, akik nem ezt az utat követik. Óriási szükség van erre, ahhoz, hogy az úton járhassunk. Látás képességével ajándékozzon Allah minket, ezért fohászkodok.
adjon nekünk látó szívet, és erősítsen minket az ő útján. Ámin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.